A Parkinson-kor az egy mozgászavarral járó krónikus progresszív betegség, amit 1817-ben James Parkinson írt le. Azóta ismerjük ezt a betegséget. Ez igazából egy klinikai diagnózis, tehát itt a klinikai tünetek alapján állítjuk fel a diagnózist. A háttérben a központi idegrendszernek egy betegsége, a dopamin termelő sejteknek a pusztulása áll, ezáltal a dopaminerg pályák alulműködéséről beszélhetünk. De itt igazából, ahogy említettem, a lényegesek a klinikai tünetek. Mozgásos tünetek közül a legjelentősebbek azok a mozgásoknak a meglassulása, az összmozgás teljesítménynek a csökkenése, az izmok merevvé válása, jellemző a nyugalomban jelentkező többnyire féloldali kézremegés, az egyensúly érzés, a járás, az állás is károsodik, a tartása megváltozik ezeknek a pácienseknek, görnyetté hajlottá válik a hátuk, csoszogóvá járásuk, nehezebben indítanak mozgásokat, például járást, nehezebben fordulnak, nehezebben állnak meg, vagy nehezebben ülnek le, vagy kelnek fel egy karosszékből például. Sajnos jelentkezik egy fokozott nyálelválasztás és nyálfolyás, mert általában egy nyelészavar is társul a betegséghez. Ezen kívül gyakran kialakul kezdetben egy szorulás, későbbiekben már a betegség előre haladtakor akár vizelet és széklet tartási problémák is jelentkezhetnek. Megváltozik az írásuk, többnyire jellegzetesen apró betűssé válik, megváltozik a beszédük, monotonná, halká, elhalóvá válhat, ugyanakkor fel is gyorsulhat. A járulékos tünetek közül még kiemelendő, hogy például hirtelen felálláskor nagyon gyakran vérnyomás esés következik be, ez az úgynevezett ortosztatikus hipotónia, amely elesésekhez vezethet, ami hát ugye további veszélyeket hord magában. Sok lényeges mozgásban jelentkező tünete van a Parkinson betegségnek, emiatt elsősorban mozgásos betegségnek tartják, de számos egyéb tünete is lehetséges.